Hát először mosolyogtam egyet, mert azért nem minden nap lépünk fel traktorokkal, és nem minden nap vezetnek minket a színpadhoz traktorokkal. Én bevállalós vagyok, tehát hogy én úgy gondoltam, hogy ezt lehet úgy forgatni, hogy ez jó pofá jöjjön ki, és na úgy, hogy mit keres a Tóth Gabi a traktoron. Mindig elképzelem, amikor felmegyek a traktorra, és tök jó. Egyébként nem ez volt a vicces, hanem az, amikor jöttünk ide, akkor felhívtak, hogy nincs valami kék ruhám, mert a traktor kék szín. Hölgyeim és uraim, az arénában a Fendt 824 SCR és a fedélzetén az isteni Tóth Gabi! Köszönjük szépen!
Jó napot kívánok, hölgyeim és uraim, Tóth Gabi vagyok. Ez volt az Elég volt című nótám. Most jön egy dal, amit szerintem mindenki ismer. Úgyhogy nagyon szeretném, hogyha énekelnénk együtt. Benne vagytok? Benne vagy? Benne vannak önök? Jó. Ugye nem hagytam ki semmit, tehát nem... Jó, szuper. Bocsánat a tegeződésért. Szakmai ártalom. Na, szóval gyakoroljuk el. Jó, figyelj! Valahol messze délen, örökös napsütésben, hát halljam, szirén énekemmel elcsábítom, hallom, valahol egész délen, a szerelem tengerében, újra megfürödnék, elárulom, most csak önök csapni, jó, figyelj, gyere, hogy van? Valahol messze kicsit hangosabban, gyere, figyelj! Valahol egész a szem. Ez az. Újra elárulom. Nyába, familia és a nyába, rögyém és orai kurival hatlásom a kezeket, na! Gyere, figyelj! Hey, hey. Na, tapsolunk, gyere! És ha lesben áll egy szába, szinte felhal a szemében, mi legyen. Gyere, figyelj, hatalja! Valahol messze télen, örökös napsütésben, we'll be right back.
Tóth Gabi, hölgyeim és uraim! A tornádó, a szélvihar, Tóth Gabi! Head on the highway, yeah. Oh,